Sziasztok! Üdv egy újabb bevásárlós videóban, ismételten a Lidlben voltam. Most is azt fogom csinálni, hogy miután megmutattam, hogy miket vásároltam, együtt megtervezzük a jövő heti menüt, vagy hát elmesélem, hogy mit is fogok csinálni ezekből a termékekből ugye javarész, illetve mi az, amit ugye nem kellett vásároljak, mert még van itthon, úgyhogy mutatom is, hogy miket vettem. Zöldség-gyümölcs szekcióval kezdjük ismételten. Múltkor ugye nem vettem banánt, mert akkor volt még, most megint vettem, és én nem bánom, hogyha ugye zölden veszem, mint már mondtam, hisz 2 nap alatt kb. Be is sárgul, és fogyasztható. Vettem 2 darab paprikát, ez az egyik így reggelihez, de az egyik az majd fog kelleni az egyik ételhez, amit készítek jövő héten. Fürtös paradicsomot most, hát ez volt a legjobb árban, a többi tényleg nagyon drága, de valahogy szeretnénk, hogy legyen reggelihez vagy vacsorához paradicsom, úgyhogy fürtöset vettünk most, illetve 3 darab almát, ezt a Crimson Snow-t, amúgy ez az egyik kedvencünk, meg a Idared, most nem tudom, hogy jól mondom-e, az a másik, amit szoktunk venni, és akkor így váltogatjuk. Most 3 darab jött haza. Tojást vettem, ez fog kelleni a mai napon is, mert ma fogok sütni, de majd csak később mondom el, hogy mit is, illetve ugye, hogy legyen a hétre, hogyha reggelihez vagy vacsorához szeretnénk ugye tojást tenni. Vettem most egy nagyobb darab trapistet, ugye ezt a laktózmenteset, viszont ennek a felét le fogom fagyasztani, mert nem is tudom, hogy ez mekkora adag. Ez 700 g, tehát ez rengeteg. Ezt mi nem esszük meg olyan hamar, hogy megbontom, akkor ugye nagyon hamar kiszárad. Úgyhogy a felét azt le fogom fagyasztani, a másik felét meg teljesen el fogom használni a mai ebédhez. Akkor vettem 2 túrót, mert majd a hét másik felében szeretnék ebből is sütit csinálni. Most kivételesen a klasszikus laktózmentes joghurtot vettük, és nem a görög joghurtot. Ez most úgy sokkal olcsóbb volt, mint a görög joghurt, úgyhogy ebből vettem most 3-at, ez úgymond akkor 3 reggelihez a jövő hétre ugye elég. Akkor, mint láthattátok az előző bevásárlásnál, felvágottakból egész jól betáraztunk, és ami még megmaradt, az konkrétan az egész Pik párizsi, meg a Pik szalámi, de vettünk most ugyanúgy 3 ilyen felvágottat, viszont ezek mind jók így február közepéig, tehát nem kell ugye, hogy most megbontsuk, csak gondoltuk, hogy inkább legyen itthon, ezért vettem egy ilyen olaszt, ez amúgy most akciós volt. Ez a Schwarzwälder schinken is most akciós volt, és vettünk egy ilyen csirkés felvágottat. Akkor vettem egy rámát, mert ez fog kelleni a mai sütihez is, és amúgy is mindig jó, hogyha van itthon, mert soha nem tudhatom, hogy mikor jön rám, hogy ugye csináljak valamit. Úgyhogy ez teljesen elfogyott itthon, úgyhogy már csak emiatt is vettem, és akciós volt. Azt hiszem Lidl Plusszal, tehát hogy azzal a kártyával tudtam csak az akciót kiváltani, vagy hát a kupont. Hát ezzel szerintem el is árulom, hogy a mai ebéd az mi lesz. Lazanya lapokat vettem, és én eszem nem tudom, hogy mikor vettem utoljára lazanya lapot, mert aki nézi már egy ideje a csatornát, tudja jól, hogy van egy ilyen kis gépem, amivel ugye így ki tudom nyújtani a tésztát, és 99%-ban magam csinálom a lazanyához a tésztát, viszont most egy kicsit időszűkében vagyok, úgyhogy ezért úgy döntöttem, hogy veszem a tésztát, és így fogom most megcsinálni. Szokásos kis vegyes mogyoró mixünk, nassoláshoz, akkor a szokásos kis téglakenyerünk. Nem tudom, hogy ti szoktatok-e ilyet venni, de ugye ilyen elég hülye csomagolásban van, tehát hogyha felbontom, akkor nem tudom ugyanebben a csomagolásban normálisan visszazárni, és most rájöttem egy trükkre, hogy van ilyen lezárható, fagyasztható zacsim, és abba rakom bele, miután megkezdtem, és ugye akkor így légmentesen le tudom zárni, szóval nem tudom, hogy mások is szenvedtek ezzel régen, hogy ezt nem tudták lezárni, ezt tudom ajánlani, hogy olyan zacsiba rakjátok be, amilyen zárós, fagyasztós zacsi, és akkor tök jól belefér. 2 ilyen mini bagettet vettem, ez most így ma vacsira, meg holnap reggelire vagy vacsorára, ugye ez el is lesz fogyasztva. Olajat vettem, mert ez fog kelleni majd, hát a fél üveg minimum a mai sütéshez, úgyhogy ez a fele el is lesz használva. Vettem egy tejet, ez így a szokásos reggelikhez, kávékhoz, zaphoz, meg szerintem a mai sütibe is fog kelleni, de hogyha a maiban nem, most nem vagyok benne biztos, akkor amit a hétvége felé szeretnék csinálni, abba fog majd kelleni. Ezt a mai ebédhez vettem, ez így teljesen el is fog majd fogyni, és amúgy ez is most akciós volt.
És akkor térjünk rá a húsokra, amiket fogyasztani fogunk a jövő héten, illetve már a mai napon. Az egyik az 2 csomagot vettem csirkeszárnyából, ez majd a hétnek a másik felében fog elkészülni. Csirkeszárnyát így 2-nkre is, rögtön 2 csomaggal veszek, mert hát, mint tudjuk, ennek a fele ugye csont, tehát úgymond nekünk egy evésre ez el is fogy igazából, főleg ahogyan megcsinálom, és ugye nem fogok hozzá úgy, nem tudom, rizst, krumplit vagy hasonlót csinálni, hanem másfajta köret lesz, ami egy kicsit könnyedebb, így ez hát pikpak el is fogy. Akkor a másik húsi, ami fog kelleni, ugye már a mai napon, ezt mind fel is fogom használni, most kivételesen 1 kiló darált húsit vettem, mert akkora adagot fogok csinálni a lazanyából, ezáltal most úgy döntöttem, hogy akkor nem 2 500 g-osat veszek, mert ugye így ez akkor olcsóbb volt. Illetve utolsó termék, az lapocka, ez is most akciós volt amúgy. Ebből is azt fogom csinálni, hogy a héten az egyik felét fogom csak felhasználni, és a másik felét azt le is fagyasztom a mai napon, illetve lehet, hogy mind a 2-t lefagyasztom, majd meglátom, mert miután ezt megbontom, nem szeretem, hogyha utána úgy áll a hűtőbe, akkor inkább előtte napeste ugye kiveszem, és akkor olvadjon ki. És ezzel szerintem végig is értünk a Lidl bevásárláson, úgyhogy mondom, hogy mennyibe került, és hogy akkor mi is lesz a terv a jövő hétre. Na, ehhez gondoltam, én is leülök, illetve gyorsan elpakoltam, hogy ne romoljon meg semmi. Szóval összesen 22.663 forintot fizettem, volt egy minimális kis kedvezményem, 371 forint. Ebből fogunk gazdálkodni a héten, de persze vannak itt közte dolgok, amik nem csak a jövő hétre vannak. Na de a lényeg, hogy akkor amint már ugye rájöttetek, a mai napon az ebéd a lazanya lesz, és a lazanya az, amihez szinte mindent meg kellett, hogy vegyek, egyedül vöröshagyma, fokhagyma, meg ugye a fűszerek vannak itthon, de mind a hús, a tészta, a sajt, ezek ugye most lettek megvásárolva, és, illetve a paradicsom szósz, és a sajt kivételével mindent el is fogok fogyasztani, mert ugye a sajtot ugye, mint mondtam, elfelezem, és az egyik felét azt lefagyasztom. És ez a lazanya akkor is, hogy ugye ma jön egy vendég, még biztos, hogy fogunk tudni belőle enni holnap is. Tehát legalább tapasztalataim szerint egy ilyen 6 adag ebből a lazanya adagból, vagy mennyiségből mindenképpen lesz, tehát ebben bízom, hogy akkor holnap biztos, hogy nem kell főzni. És akkor ami még ugye fog készülni a mai napon, az fánk. A fánkhoz is, ami volt itthon, az a liszt, a tejföl, cukor, ilyesmik. Amit ugye vennem kellett, az a tojás, mert ehhez a recepthez 4 darab tojásra van szükség, vagy legalábbis a sárgájára, és nem tudom már, hogy mondtam esetleg, nem emlékszem, hogy én Annuskámnak a fánk receptjét használom már évek óta, nagyon jól bevált, úgyhogy linkelem már most is, hogyha esetleg valakit érdekel, de amiket tettünk videóban, mindenképpen fogjátok majd látni, hogy hogyan is sikerültek. Én általában ilyen kisebb fánkokat szoktam csinálni, szalagos fánkot, és abból is így is, hogy ugye jön ma vendég, meg szerintem még tudok adni belőle anyósoméknak is, így is fogunk tudni belőle még a holnapi napon is enni. Szóval a következő 2 nap az ez, illetve hát a mai nap meg a holnapi nap. Utána rizses húst fogok csinálni, a lapockát ugye ahhoz vásároltam, abból is ugye csak a felét fogom most felhasználni, a másik fele az megy a fagyasztóba. Savanyúságot nem vettem, mert az van itthon, ugye még múltkor, amikor csináltam azt a hentes tokányféle ételt, ahhoz ugye vettem savanyú uborkát, és annak a fele még megvan, úgyhogy azt fogjuk tudni hozzáenni, illetve ugye még csináltam egy meal prep-es videóban savanyított lilahagymát, abból is van még, tehát azt nem vásároltam, illetve amit nem vettem, az a rizs, mert azt is még szerintem pont az előző bevásárlós videóban láthattátok, vettem 1 kilóval, és hát azt ugye nem fogyasztottam el egyszerre, szóval abból is van még, és amit vásároltam ugye most még a rizses húshoz, az ugye a paprika meg a paradicsom, de amúgy van még itthon paprika, tehát most lehet, hogy csak 2 szem paprikát vettem, de még van itthon 2, ilyenkor mindig a régebbit szoktam ugye felhasználni, főleg, hogyha valamibe belefőzöm, ami már egy kicsit úgy fonnyattabb állagúnak tűnik, azt használom fel ilyenkor. Illetve van még a hűtőben uborka, meg hasonló, tehát most így rátérek a zöldségekre, szóval azért sem vettem annyit, mert az még van bőven a hűtőben. Tehát ez lesz a rizses hús, és a rizses hús is egy olyan adag, ugye ez a lapocka meg a rizs, hogy
Tehát abból én mindig úgy csinálom, hogy kétszer tudunk belőle étkezni. Tehát így a következő nap, tehát az utána lévő napon sem kell főznöm. Mostanában tényleg szoktam erre így jobban odafigyelni, mert főleg, hogy ugye nektek is szeretnék videókat gyártani, de ugye én sem tudok minden nap főzni, és tényleg most már úgy figyelek egy kicsit arra, hogy legalább egy-két napra legyen, de persze vannak ételek, amik ugye aznap jók, csak frissen jók, abból ugye kisebb adagot szoktam csak csinálni, de a rizses hús az teljesen jó másnap is. És akkor lesz egy nap, amikor egyedül vagyok itthon, akkor sushit fogok csinálni magamnak, de most itt nem kell arra gondolni, hogy lazac meg hasonló, vagy hogy hát nyers lazac meg ilyenek. Makikat fogok készíteni, mert van egy megbontott csomag norilapom, és azt akkor fel szeretném használni. Most lehet, hogy ehhez is ugye majd a rizs fog kelleni, de ugye teljesen más az ízesítés, és mint mondtam, mi ugye nagyon szeretjük fogyasztani, tehát nincsen azzal a problémám, hogyha 2-3 nap egymás után is rizs van az asztalon, illetve ugye ebbe tudok rakni tonhalat, és az is van még itthon, ahhoz ugye majonéz kell, az is van itthon, illetve ilyenkor ehhez zöldségeket szoktam csak beletekerni, uborka, paprika, és ezek is mind vannak itthon, tehát igazából ehhez az ebédhez semmit nem kellett most megvásároljak, mert azt használom fel, ami van itthon. És hogyha most nagyon ráérek, akkor egy ilyen csészényi kis miszólevest is össze tudok dobni, és mint tudjátok, miszópasztám, dasim, vagy bármi, ami hagyma, ilyesmi, ami kell a miszólevesbe, az van itthon. Ezért sem vettem most vörös hagymát, amint láthattátok. Pénteken meg szeretnék csinálni ilyen koreai csirkeszárnyakat. Igazából a pác, ami kell hozzá, az mind van itthon, mert ez a gochujang kell, szójaszósz, mirin, hasonló ízesítésű lesz, és a lényeg az az, hogy ugye a csirkeszárnyakat csak a sütőben megsütöm, és utána megforgatom ebben a pácban. Tehát ezért is csak csirkeszárnyat vettem, mert a köret is majd az lesz, ezt még úgy nem találtam ki, de általában mi ehhez vagy ilyen salátát szoktunk enni, tehát zöldségekből, ami van itthon, összedobok egy salátát, de van itthon amúgy sült krumpli is, azt is talán 1-2 bevásárlós videóval ezelőtt láthattátok, hogy 1 kiló fagyasztott sült krumplit vettem. Tehát, hogyha most mégis esetleg megkívánjuk, akkor azt tudok kisütni hozzá, de általában salival esszük, és akkor így ez a jó nagy adag csirkeszárny, azt így el is fogyasztjuk egyszerre. És most igazából csak a pénteki napig tervezek, valamelyik nap a héten, valószínűleg akkor, amikor vagy a rizses hús készül, vagy esetleg vacsira megcsinálom, amikor napközben egyedül vagyok itthon, de estére ugye itthon van a férjem, hogy csinálok túrógombócot, ezért vettem a túrókat ugyebár, és a túrógombóchoz is ugye vettem a tojást, gríz az van itthon rengeteg, mert talán meséltem, amikor a Spájzrend rakós videómat csináltam, hogy lisztet szerettem volna, és gríz került a kosárba, szóval van bőven gríz itthon, így legalább akkor az is fogy, és tejfölöm az van itthon, hogy ugye majd egy ilyen porcukros tejfölös kis öntetet rá csinálni, illetve zsemlemorzsám is van, tehát ezért csak tojás meg túró lett véve, úgyhogy azt szeretném majd ilyen nasinak, vagy vacsinak, ahogyan megkívánjuk, tehát hála Istennek most már nem kell azt figyeljem, hogy nem szabad édességet vacsorára enni, mert hogyha túrógombócot szeretnék vacsorázni, akkor túrógombócot vacsorázok, vagy vacsorázunk. Ez a következő hét, és szombat-vasárnapra azért nem tervezek, mert szombaton barátokkal találkozunk napközben, ezért ugye nem itthon főzök, illetve vasárnap megyek végre, már nagyon várom, egy ilyen kovászkészítő, sütő workshopra. És itt meg fogom tanulni azt, hogy kenyeret, meg kalácsot hogyan tudok készíteni kovászból, meg kapok is majd kovászt haza, tehát hogy úgymond ajándékként, meg a kisült kenyeret, meg a kalácsot, meg úgy tudom, én nagyon várom már. Mindenképpen fogok róla majd mesélni, hogy az hogyan is alakult, hát remélem, hogy jó élmény lesz, mert vagy 6 órás workshopról van szó, tehát hogyha valakit érdekel, nagyon szívesen megírom, hogy hova mentem el, meg hogy
hol találjátok esetleg ezt az infót. Úgyhogy így néz ki ez a következő hét. Remélem, hogy találtok ebben valami olyasmit, ami nektek is tetszik. Mint mondtam, a legtöbbet igyekszem tényleg, miket tettünk videókban rögzíteni, hisz tudom, hogy nagyon várjátok. Úgyhogy remélem, hogy tetszett ez a kis bevásárlós menütervezős videó. Addig is találkozunk a következőben. Sziasztok!